Na halló srácok, én Feci vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban, és ebben a mai videóban Fantás mentoszt kóstolunk! Hát igen, vettük Maglódon a kisboltba, hogyha van kedvetek, akkor eljöhettek, de ez most így nem szponzor. Na, és akkor kóstoljuk meg. Ki kezdi? Kezdte. Fanta íze van? Jó, kemény. Narancsos? Kemény? Mm. Na finom? Fantás? Olyan, mint az a narancsos Tofix ízű cukor, olyan íze Most van. én jövök. 10/10. Nagyon fantás. 10/10-es, nagyon illik a fantához. Tetszett a videó, akkor kommentelj. De várjál. Mert én még ezt nem fejeztem be igazából. Mert ugyanis hát Zétény, megtennéd, hogy ebből ki tudsz rakni egy szint. Ezt most szépen össze is keverem. Mindent így szépen össze-vissza. Na, és akkor látjátok, így néz ki. Jó, és akkor... What the fuck? Na, most minden szépen Fortnite-ozik. Így látjátok? Nem tudom. Hoppá, már mindjárt meg lesz. Csaló. Kus. Jó, nem érdekel igazából. Meg lesz. Várjunk, mondjuk azt sem mondtam, hogy melyik szint rakt ki amnál. Na? Várjál már. Megafon, telefon. Zéti, ezt magadnak hagyod? Igen. Egy van belőle. Az mindig 2, de mindegy. 2 van benne, de én magamnak tartom mindkettőt, Gergő, ne legyél zsugori. Tudom, nem is kértem. Aha. Nagyon elhihető. Mutasd meg a nézőket. Na, látjátok? Kirakta. De. Milán, meg... Na, akkor várjál. Milán, aki most éppen Fortnite-ozik. Meg... De. Meg Gergő jó voltából kaptunk tőlük Horvátországból egy ilyen cuki kis kulcstartót. És itt van Gergő telefonja. XD! Rávetette magát a Pali. Telefon, Itt van, bazd meg. Kiöltöttem a pombert, valaki egye meg? A faszon. Nézzétek. Telefon. Látjátok, tényleg kiöltöttem. Nem sűrűn a szöveget, Gergő. Gigi Ronaldo. Ronaldo. Zéti, énekeld el nekem ezt a Skibidi Ronaldot. Mindjárt. Az egészet. Elindítsam. Nem kell, Gergő, nem! Dona kebab, nacho, Alejandro Garnacho. Dona kebab, nacho, Alejandro Garnacho. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Megafon, telefon, Gianluigi Buffon. Gridi Grimado, Skibidi Ronaldo. Gridi Grimado, Skibidi Ronaldo. Pickford, Bradford, Skibidi Rashford. Pickford, Bradford, Skibidi Rashford. Grappa Broski, Grappa Broski, Skibidi Lewandowski. Pabroski, Grappa Broski, Skibidi Lewandowski. Na, Nem sport vagyok. és igazából még annyi lenne, hogy ebből még van nincs. Hát most szépen el foglak titeket csomagolni egy dobozba, és visszaküldelek titeket, ahol jöttetek. Hello!